Szkita kereszténység lesz a témakör mostantól. És hát itt tulajdonképpen az előző előadás, nem tudom mennyire emlékeznek, egy eléggé hosszú és nagyon sok kérdést érintő előadás volt, és a mai előadás erre fog épülni, a múltkori előadásra bizonyos részletekben átfedések lesznek, illetőleg hát bizonyos újabb részletekkel gazdagítjuk fel az egész kérdéskört. Itt az egész, tulajdonképpen az alapkérdés az egy nagyon nehezen befogadható dolog, ugyanis a keresztény kultúrkörbe élünk, az tény. Azt tanították nekünk, hogy mintegy 1000 éve élünk keresztény kultúrkörben, és hogy az előtte levő hagyományaink, amiket részben